itt láthatatok, aztán utána szabad volna engedik egy kicsit a pantát, illetve egy rendhagyó művészet történet óra keretében. Amit itt láthatatok, ez egy hosszú munkának az eredménye. Tavasszal a Szépművészeti Múzeum, egy Magyarország egyik leggyorsabb múzeuma, kiírt egy pályázatot kifejezetten profiknak, profik grafikusoknak, azzal a célra, hogy a múzeum sokjukat megújítsák, hogy ugyanakolyan tárgyakat adni a vendégeknek, amit esetleg egy darabként hazavihetnek a múzeumból. Erre a pályázatra mi az akkori második és negyedik részekkel közösen adtunk be egy pályamunkát, ami óriási meglepetésre és elég nagy szerencsére, vagy elég nagy elismerésként második díjat nyert ezen a nem akármilyen versenyen. Ebből láthattak itt néhány darabot. Ezek a munkák úgy készültek, hogy Nagy Szilvia tanárnő levetített az órára néhány olyan képet, ami ebben a nagyon híres múzeumban nem dramatikusan számít, hogy nagyon híres, és ezekből a gyerkőcöt rajzoltak. De ott nem csak az öt gyerkőc, akiknek a munkái díjat kapta, Burgó Arnold, Budai Mátyás, Takács Eszter, Sipos Gombert és Jutás Eszter dolgozott ezen a munkában az egész osztály, azt itt is láthatjátok, hiszen kikerültek most azok a rajzok is, amik végül nem kerültek el. Ezek a munkák sem rosszabbak, mint a többi, csak egyszerűen mi úgy döntöttünk, úgy zsűriztünk, hogy ez a öt diák az, akinek a munkája olyan szintű, hogy ezek rá tudjuk ültetni